A népi bútorfestést legelőször itt ismertem meg Vargyason. Én Felsőrákosi vagyok, és idejöttem férjhez, és anyósom Sós Emma, ő népi bútorfestő. Tőle láttam először a bútorfestés titkait. Nekem mindig tetszett a népi bútor, amit Rákoson is ismertem, úgy, mint a hagyományos ládákat, guzsajokat. Arra törekedem mindig, hogy a tájegységeknek a motivumai ne legyenek összekavarva. Mert az nagyon fontos, hogy ne keverődjenek össze, és meg lehessen különböztetni mindegyik bútordarabot, vagy akármit, hogy ez almási, vagy kőhalmi, vagy felcsíki, vagy vargyasi. Vannak különösebb igények, például ha valaki egyszerű motivumot akar, akkor nem a vargyasit találom, ha valami egyszerűbb motivumot, aki pedig úgy szeretné, hogy díszítettebb legyen a bútordarab, akkor inkább a vargyasit ajánlom. Ez olyan szakma, a bútorfestést, hogy ha van egy kicsi hajlamod, vagy például jártunk olyanok a bútorfestő tanfolyamra, hogy nem nagyon tudtak rajzolni, és elsajátították annyira a bútorfestés minden csinyát, binyát, hogy ládákat festnek, tányérokat festnek, úgyhogy meg lehet tanulni, ez biztos. És szeretni is kell. A festékek, amiket használok, ezek akril, vízalapú festékek. Ezelőtt használtak porfestékeket, amit készítettek, de én most a modernebb változatját használom, az akril festékeket, amit vízzel lehet higítani, hamar száradnak, és meg vagyok elégedve a minőséggel. A tulipán az női szimbólum, a nőiességnek a jelképe. A margaretta, ez a férfi és a nő közötti viszonyt, egységet jelképezi. A tulipánbimbo az is női jelkép, ami a fiatal gyermeknőt, a leánygyermeket jelképezi, a gyöngyvirág az a tisztaság jelképe, és a bogyók, ezek olyan térkitöltő motivumok, amit szoktunk használni, ha például nincs nagyobb a hely, és oda beszúrunk egy ilyen mesdjevirág, ennek azt mondjuk. Úgyhogy ezen a tányéron egy női szimbólum van, és középen a nő és a férfi közötti viszony. Ugye meg van egyezve, hogy milyen mintavilágot szeretne a megrendelő, és akkor megalkotom a mintát, ami úgy történik, hogy egy fél mintát lerajzolok egy lapra, és azután a másik felét megrajzolom. És akkor van egy ilyen papír, ilyen pauszpapír, amire rávetettem, és avval együtt rajzolom rá a darabra. Általában úgy szoktam, hogy ilyen nagyobb bútoroknál, hogy mindig a mintát előre kifestem okérsárgával. Azért, mert a sárgára, ha ráfested a színt, például a zöldet, vagy akármilyen szín, jobban kijön az a szín. És akkor háromszor körülbelül kifestem a mintát, az alapokat, megvan, hogy a lapit hogy kell kontűrözni, virágot hogy kell kontűrözni, milyen pontok jönnek, úgyhogy nagyon sok apró kis utána való járás van, amíg tökéletes lesz a minta. Amikor kész van a minta, akkor viasszal, vagy ilyen matt, vízalapú lakkal szoktam lekötni. Ez azért kötik le, hogy tartósabb legyen a minta, ne pattogjon föl. Az a lényeg, hogy az ecsettel mindig felülről lefelé jövünk,
Megvan az is, hogy kell az ecsettel bánni, nagyon fontos, és akkor két felülről behúzom. Itt is látszik, hogy még egyszer, még kétszer is lát, hogy a fehérre rá kell menni, hogy betakarja teljesen. Először akkor rámegyek a virágokra, a végén pedig vannak olyan pontok, vagy díszítések, amiket rá kell rakni egyszer az alapot. Ahogy említettem már, a vargyasi a legmunkásabb, legszínesebb motívumvilág. És azért jó, hogy többfélét kérnek, mert érdekesebb így a bútorfestés. És nagyon-nagyon örvendek, hogy megtanultam. Ez nagyon megnyugtat. Akármilyen problémája van az embernek, aki szereti ezt csinálni, ez olyan relaxáció. Nekem például az. Akármilyen problémád van, elfelejted, mikor kezdesz festeni. Virágok közt vagy. Nagyon törekedek arra, hogy mindig hamar meglegyen, aminek neki fogok, mert alig várom, hogy lássam, hogy mi jön ki belőle. A végén az nagyon nagy öröm, nagyon nagy megelégedés, hogyha látod, hogy az, amit alkottál, az nagyon szépen kijön. A bútorfestés az nagyon időigényes, nagyon sok türelmet igényel. Sokan mondják, hogy van türelmem, de ez így születtem. Ez nekem egy tulajdonságom, hogy szeretek ilyen munkákkal foglalkozni, de minden esetre nagyon időigényes. Nekem annyival szerencsém van, hogy a férjem meg tudja csinálni, nem kell elmenjek, nem kell megrendelni azt a darabot, úgyhogy a családban marad. Mert van olyan bútorfestő, aki még meg kell rendelje, de én azok szerencsések közé tartozom, aki itthon a kapun belül megkapja a fehéren az anyagot. A mostani világban én úgy látom, hogy kezdett visszajönni a kereslet a festett bútorok iránt. Az a fontos mindig, hogy a megrendelő, aki idejön, az tudja azt, hogy mi a jelentése annak a virágmotívumnak, és ha úgy akarja, akkor lehet az ő életútját is bele lehet festeni abba a virágkompozícióba. Remélem, hogy visszajön a kereslet, nő a kereslet, és az embereknek az érdeklődése megnő ez a
szép bútorfestés iránt.